Sziasztok mindenkinek, és üdvözlök újra itt mindenkit a csatornámon. A mai videóban egy kérdez-felelek videót hoztam nektek. Ha van kedvetek, akkor tartsatok velem. Ugyan még csak a videó elején járunk, viszont leszeretném szögezni, hogy ezt a videót, ezt két részre fogom bontani. Nem láttam, hogy hány kérdés van, de 33 embertől jöttek kérdések, és azon belül is több, úgyhogy azt gondoltam, hogy ez egy videóban sehogy nem fog beleférni. Úgyhogy aki a mai videóban nem hallja a feltett kérdését, az jöjjön vissza pár nap múlva a csatornára, mert a második részben mindenkiére fogok válaszolni. Akiére ma nem kerül sor, arra is. Szóval nagyjából egy héttel ezelőtt kiírtam nektek, hogy ha van kedvetek, akkor csináljunk egy ilyen kérdez-felelek videót. Az ötletet az egyik nézőm adta, mert szerintem mostanában nagyon kevés a személyes tartalom, és a kérdez-felelek videók általában szerintem a legszemélyesebb videótípusok. És ugyan volt a csatornámon több ilyen kérdez-felelek videó, de mindegyiket letöröltem. Na de hát akkor szerintem csapjunk is bele. Nem olvastam el őket, nem készülök fel rá, hanem ahogy olvasom, úgy fogok válaszolni, úgyhogy kezdjük is el. Most beállítom úgy, hogy a legújabb legyen elől, szóval nem úgy lesznek a kérdések, ahogy felraktátok, tehát nem azt fogom előbb olvasni, aki leghamarabb rakta fel. Nem fogom elolvasni, hogy ki kérdezte, szerintem az lényegtelen, hanem úgyis kap rá választ, aki felismeri a kérdését. Na kezdjük is az első kérdéssel. Hogy fogadta Vivien a sulit? Hogy érzi magát ott? Köszönöm a kérdést Vivike nevében is. Nagyon-nagyon szeret iskolába járni, ugye már lassan több mint egy hónapja jár suliba, van 8 piros pontja, és hál' Istennek könnyen fogadta, hiszen az osztálytársainak a fele az óvodatársa volt, így nem volt ismeretlen neki az iskola sem, mivel jártunk ugye óvisulira, ismerte a tanítónénit, tudta, hogy melyik lesz a termük, hogy kik lesznek az osztálytársai, úgyhogy nagyon-nagyon szereti az iskolát. Következő kérdés. Említetted egy párszor, hogy nem vagy vallásos, én arra lennék kíváncsi, hogy meg vagy keresztelve, vagy csak adtak egy nevet a szüleid. Miben, kiben hiszel, ha nincs hited, mire építed az életed? Ha jönne egy családi katasztrófa, baleset, betegség, nem az Istent kérnéd a gyógyuláshoz, hogy minden rendben legyen? Bocsi, de ez nagyon érdekelne, én keresztény vagyok, ezt a nevelést kaptam, ami nem azt jelenti, hogy nagy templomba járó vagyok, de van hitem, főleg amióta gyerekeim vannak, családom, sőt, amióta bebizonyosodott, hogy nincsenek véletlenek, ugyanis kétszer menekültem a halál torkából. Hát először is örülök neki, hogy egészséges vagy, és minden rendben van, és valószínű, hogy nem kis dologról van szó, hogyha így az utolsó mondatodat így elcsíptem. De akkor kanyarodjunk vissza. Nem vagyok vallásos, nem vagyok megkeresztelve. Igen, csak adtak egy nevet a szüleim, ahogy kb. Mindenkinek a családban. Azt hiszem, hogy névadóm az még talán volt, még akkor a 80-as években divat volt ez a névadós dolog, de se én, se a szüleim, senki nincs a családunkban megkeresztelve, nem vagyunk vallásosak, és nem hiszünk Istenben. Ennek ellenére én elfogadom, hogyha valaki hisz ebben, és templomba jár, szóval nem fogom elítélni azt, aki ilyenekbe hisz. Valószínűleg tartom, hogy ugye ez neveltetés kérdése is, tehát nyilván, hogyha úgy nevelkedtem volna, hogy keresztényként és templomba jártunk volna, akkor lehet, hogy hinnék benne, de mivel, hogy nem ezt láttam otthon, így nem hiszek benne, és mivel én sem vagyok vallásos, természetesen a gyerekeim sincsenek megkeresztelve, és minden ilyen vallásos dolgot úgymond kerülünk, mert nem ebbe születtünk. Teszem fel, például az iskolában lehet választani hittant és erkölcstant, és mind a két gyerek az erkölcstanra jár természetesen. Az, hogyha jön egy családi katasztrófa vagy betegség, nyilván szoktam én is úgy csinálni, hogy jaj, Istenem, segíts már meg, de ezt nem gondolom komolyan, mert ugye nem hiszek benne. Úgyhogy igen, attól független, hogy mi nem hiszünk Istenben, nem hiszünk ebben az egész dologban, és most tök mindegy, hogy milyen vallás, mert van ugye görög katolikus, római, meg ki tudja még hányféle, egyikben sem hiszek, ez nekem így teljesen kimaradt az életemből, és ki is fog maradni, és nem érzem, hogy üresebb lennék amiatt, hogy nem hiszek mondjuk Istenben, úgyhogy hát bocsánat, hogy így indítjuk ezt a videót, de ez az igazság, hogy abszolút nem vagyok vallásos, és nem is szerettem volna az lenni. Nem neveltek az ellen, hogy esetleg valakit úgymond kiközösítsek, vagy hogy nem barátkozhatok olyannal, aki hisz benne, hiszen nem ez, ami
egy embert minősíti, hogy ő milyen vallású. Párom sincs megkeresztelve, neki a szülei sincsenek, tehát hogy nálunk ez ilyen nagyon ritka számba ment, hogyha valaki vallásos, mert tényleg nálunk senki a családból nincs megkeresztelve, nem járt senki templomba, még akik össze is házasodtak, még azoknak se nagyon volt templomi esküvőjük, csak polgári, úgyhogy nálunk ez úgymond, ez annyira természetes, hogy így alakult az életünk igazából. Voltak barátnőim természetesen, akik jártak templomba és hittek valamilyen vallásban, szóval ez nálam nem számít igazából, hogy ki miben hisz. Én az embert nézem, én például, ugye, mivel nem hiszek Jézusban vagy Istenben, én önmagamban hiszek, én az egyetlen, aki tudja formálni az életét, az mindenki saját maga. Ettől független, hogyha valaki bármilyen vallást visel, engem az nem zavar. Igazából erre ennyit tudok mondani. Nem érzem magam kevesebbnek, hogy semmilyen vallásban nem hiszek, soha nem éreztem ennek hátrányát az életben, sőt, szerintem ez egy olyan dolog, a vallás, mint például az, hogy ki milyen nemhez vonzódik. Én, mint ahogy mondtam, a vallásnál is abszolút nem érdekel, hogy ki milyen vallásos, meg vallásos-e vagy sem, mint ahogy az sem, hogy ki milyen nemhez vonzódik. Ettől függetlenül mindenki lehet jó ember és rossz ember, ez igazából erről az egész dologról a véleményem. Következő, ez jó sok kérdés lesz. Szia, íme pár kérdés, amire kíváncsi lennék, remélem olyanok, amik másoknak is érdekesek, és neked sem túl privát vagy kellemetlen megválaszolni. Mit szeretsz a legjobban a munkádban, melyik részét élvezed a legkevésbé? Minden részét szeretem. Nem tudnék olyat mondani, amit nem szeretek. Nagyon szeretek videót felvenni, nagyon szeretek videót vágni, nagyon szeretek kapcsolatba lépni, kommunikálni veletek, nagyon szeretek üzleti e-mailekre válaszolni, szóval igazából nincs olyan része, amit nem szeretek. Nyilván a negatív kommenteket ide lehet sorolni, de hát ez ezzel jár, úgyhogy igazából nincs olyan, ami miatt én így nem szeretném ezt az egészet. Honnan szerzel inspirációt a munkádhoz? Nekem a videóimnak a nagy részét azt teszi ki, ami éppen engem foglalkoztat. Például akciós a csirkefarhát, viccelek, elmegyek a Lidlbe és felveszem videóra, vagy mondjuk kifogytam a ruhákból és elmegyek a kínaiba és felveszem videóra, szóval igazából ezt az adott hetek, illetve hónapoknak az életszakasza határozza meg, hogy így mondjam, tehát én nem akarok ilyen nagy áttörő videókat, tudományos videókat készíteni, hanem éppen ami foglalkoztat, azt szoktam rögzíteni. Nem nagyon szoktam más videósokat nézni, főleg nem koppintás céljából, ha nézek is mást, akkor csak is azért, hogy kikapcsolódjak rajta, tehát nem szeretném másnak úgymond a receptjét ellopni, vagy felrakni azt, amit ő vett és én is megvenni. Igazából tényleg csak magamra hagyatkozom ebből a szempontból. Melyik volt a legkedvesebb vagy legemlékezetesebb komment a videóid alatt? Szerencsére nagyon sok pozitív kommentet kapok a mai napig. Talán a legkedvesebb az lehet, hogy nem YouTube videóban volt, hanem még Instagramon, de az egyik néző, egy fiú és egy lány, egy pár, ők elnevezték a macskájukat Szilunak utánam, úgyhogy ez a mai napig nagyon-nagyon örülök, és nagyon-nagyon jól esett. Ha választhatnál egy mentort a munkádhoz, aki a háttérben segít, melyik youtuberrel dolgoznál szívesen? Senkivel nem dolgoznék szívesen, ez az én csatornám, én nem szeretnék se ilyen ügynökség alatt lenni, se senki más keze alatt, nekem így jó, hogy én akkor és azt csinálok és ahogy szeretnék, és bár lehet, hogy lenne egy másik youtuber, aki által előrébb kerülnék mondjuk a ranglistán, de nem ez a célom, hanem önazonos maradni, úgyhogy így senkivel. Melyik a kedvenc gyerekkori emléked? Nagyon sok gyerekkori emlékem van, nagyon-nagyon jó gyerekkorom volt, nagyon szívesen emlékszem vissza azokra az időkre, amikor kint a barátaimmal bicikliztünk, bújócskáztunk, sátrat vertünk, bunkert építettünk, szedtük a meggyet a fáról, arra a gyerekkorra, ami már most szerintem a mostani gyerekeknek nem adatik meg, és nagyon-nagyon szerettem a mamámnál lenni,
úgyhogy mindig nagyon szívesen gondolok vissza ezekre a pillanatokra. Ha találkoznál a 20 éves önmagaddal, mit mondanál neki jó tanácsként vagy motivációként? Azt mondanám neki, hogy ez az, szuper, ügyes vagy, jó úton haladsz, lesznek nehézségek, de majd meg fogod találni önmagadat, és még azt is tanácsolnám neki, hogy élvezd ki az életet, amíg lehet, és csak is olyan férfivel állj szóba, aki úgy hordoz téged a tenyerén, mint egy királylányt. Ne nézd azt, hogy néz ki, ne nézd azt, hogy milyen ruha van rajta, hanem olyan férfit keres, aki igazán szeret téged. Mi az, amire több időt szeretnél szánni? Hát nagyon-nagyon szeretek utazni, bár nem látszik a videókon. Én nagy utazó voltam, én nagyon sok helyen jártam, mielőtt gyerekeim voltak, és nagyon sok programon vettem részt, akár baráti társasággal, akár osztálytársaimmal, úgyhogy az utazás az hiányzik, illetve az olyan kikapcsolódás, mint hogy mondjuk eljárni moziba, eljárni a barátnőimmel, beülni valahova, vagy akár csak beszélgetni egy jót. Hát szerintem nagyjából ennyi. Milyen emberi tulajdonságot tolerálsz a legkevésbé? Hát a hazugságot, ez egyértelmű. Én szeretem, hogyha valaki őszinte, még akkor is, hogyha nyersen fogalmaz. Én nem szeretem, amikor így kertel valaki, illetve azt sem szeretem, amikor valaki visszaél a másiknak a jóságával. Úgyhogy igen, szerintem ez a kettő. Jaj, és én még ide venném egy nagyon fontos dolgot, a lustaságot. Ha lusta valaki, az engem nagyon fel tud bosszantani. Könnyen fogadsz el segítséget? Igazából miben érted ezt a segítséget, mert mondjuk például, hogyha nem tudok kinyitni egy befőttes üveget, akkor természetesen segítségért fordulok, de hogyha mondjuk esetleg arra gondolsz, hogy nem tudom, mondjuk akarok egy szabad délutánt a párommal, tehát a segítség nem jön magától, azt kérni kell igazából, úgyhogy igazából segítséget nem nagyon szoktam elfogadni, mert nincs miért, viszont én jobban szeretek segíteni. Például, csak mondok egy példát, sokszor van az, hogy a gyerekeket hozom, viszem más gyerekét is, hogy annak az anyukának tudjak egy kicsit segíteni. Mi az, amit korábban gondoltál a gyereknevelésről, de időközben megváltozott? Igazából, amíg nem volt gyerekem, semmit nem tudtam az egészről. Amikor az első gyerekem volt, akkor természetesen sokkal óvatosabb voltam, megfontoltabb, a nagykönyvből etettem, mindent időszerint szerint csináltam. A második gyereknél ezek már elvesztek, itt már a második gyereknél a rutinra hagyatkoztam, és ebben változtam meg szerintem leginkább, hogy én nagyon-nagyon laza lettem a második gyereknél, nem görcsöltem rá dolgokra. Egyébként soha nem gondoltam, hogy a gyereknevelés az ennyire nehéz, és ennyire más lehet, akár két gyereknél is, teljesen más volt Marcinál a gyereknevelés, mint Viviennél, így azt mondom, hogy mind a két oldalt megtapasztaltam, mind a két oldalról voltak könnyűségek, és mind a két oldalról vannak nehézségek, mind a kettő gyereknél ez mindig más-más dolog, de hát így szép az élet. Melyik hazai vagy világsztár koncertjére mennél el szívesen? Na, hát én most menni is fogok egy világsztár koncertjére, méghozzá a Modern Talking koncertjére, amire 1 éve készülök már, és nagyon-nagyon örülök ennek a lehetőségnek. Ha hazait kellene választani, akkor pedig egyértelmű az Álmok futók lenne Kozsó, amire egyébként lehetett volna ismét egy lehetőségem, csak másnap volt Vivien ballagása, így nem tudtam elmenni, de szerintem ez, illetve nagyon sok koncerten voltam már, mert vannak kedvenc énekeseim, ilyen például Zoltán Erika, neki is voltam a koncertjén, vagy mondjuk a Szandinak is voltam a koncertjén, de ha világsztár, igazából bármelyik világsztárnak elmennék szívesen a koncertjére, legyen akár Britney Spears, vagy csak mondhatnám ide a Bonnie M-et, igazából szerintem egy koncert az mindig nagyon szuper dolog. Netflixen eredeti nyelven felirattal nézed a filmeket, sorozatokat, vagy szinkronnal? Csak is szinkronnal szoktam nézni, mert amikor szinkronosan nézem,
akkor tudok közben más csinálni. Én nem az a fajta ember vagyok, aki leül Netflixezni, és ott ül 1,5-2 órát a laptop mellett, hanem főzés közben szoktam nézni, vagy teregetés közben, ruhahajtogatás közben, viszont amikor nincs leszinkronizálva, és csak feliratos, akkor sajnos nem tudok más dolgot csinálni, csak ott ülök mellette, ezért lassabban is haladok vele. Ha lenne rá lehetőségetek, nyitottak lennétek rá, hogy kipróbáljátok, milyen külföldön élni? Én nem gondolom, hogy szeretnék külföldön élni, ha nem lenne gyerekem és férjem, és most ebben a 2024-es évben egy 20 éves lány lennék, vagy egy 22, tehát egy pályakezdő, akkor valószínűleg tartom, hogy talán egy kis tapasztalatot szereznék itthon, hogy milyen a munka, meg hogy mennyit lehet keresni, de valószínű, hogy elmennék itthonról, bárhova, bármit csinálni, ahol sokkal, de sokkal több pénzt lehet keresni, mint itthon, de ezt úgy, hogy nincs gyerek, és nincsen idézőjelbe férj. Így már 2 gyerekes anyaként, úgy, hogy megteremtettünk egy bizonyos egzisztenciát, van egy aranyos kis házikunk, vannak háziállataink, itt dolgozunk, itt lakunk, itt vannak a gyerekek, itt van az anyaország, úgymond itt van a családunk, nem hiszem, hogy én 40 év körül már valahova vándorolnék, de nem zárom ki ennek a lehetőségét, tehát bármit hozhat az élet, ezt nem tudhatjuk előre. Tervezitek a külföldi nyaralást, vagy nincs most napirenden? Debrecenből is indulnak, azt hiszem, vizerjáratok, onnan lenne érdemes, akár csak egy hétvégi kiruccanás 2-esben valahova, például Róma. Nagyon régóta a tervben volt már a római út is, de sajnos a Vizer kivezeti az összes létező járatot a debreceni reptérről, sőt szerintem be is fog az egész zárni. Most jelenleg csak Londonba megy repülőgép, kivették az összes járatot, Rómába sem megy már, nem megy Törökországba, nem megy Hollandiába, nem megy Németországba, szóval ha akarnánk is menni, már pedig én szeretnék Rómába, az az egyik vágyam, akkor valószínűleg már csak a budapesti reptérről tudnánk indulni. Én nagyon-nagyon szeretnék, és remélem, hogy egyszer össze is fog jönni. Na nézzük tovább, jön a következő kérdező. Mi az a dolog, amit az életed során megbántál, mit csinálnál másképp? Most ez lehet, hogy furcsán fog hangzani, de igazából semmit nem bántam meg. Tehát, hogy nyilván nagyon sok hibát követtem el az életemben, legyen akár párkapcsolat, legyen akár mondjuk az iskolás éveim alatt, de én úgy gondolom, hogy ez vagyok én valójában, és ezek kellettek ahhoz, hogy tanuljon belőle az ember. Úgyhogy igazából nagy hibákat nem követtem el, csak olyan dolgokat, amik az élettel járnak, apróbb dolgok, és nincsenek ilyen gondolataim, hogy mi lett volna, ha tovább tanulok, vagy mi lett volna, ha hamarabb szülök, vagy mi lett volna, ha később szülök, vagy mi lett volna, ha... Ezen nem szoktam igazából gondolkozni. Na, és akkor a következő kérdés, szerinted van nő és férfi között barátság? Ez nagyon jó kérdés, mert a múltkor láttam egy videót, ahol egy férfi ezt mondta 2 nőnek, hogy nem létezik ilyen, tehát hogy akkor letagadja a másik férfi, hogyha akar a nőtől valamit, de közben meg érez iránta, tehát ne higgyük el soha, hogyha barátként tekint, mert valamit elnyom magában, viszont én ezt megcáfolnám, én hiszek a férfi és nő közötti barátságban. Nekem nagyon sok fiú barátom volt, voltak lányok is, de én alapesetben inkább fiúkkal jártam bulizni, főleg 18 éves korom után, és hát jobban szerettem úgymond a fiúk társaságát is, mert sokkal őszintébbek voltak, viszont egyik fiú barátom se volt olyan, aki rám nyomult volna, sőt kifejezetten volt egy barátom, akivel az utolsó években mielőtt anyuka lettem, és miután anyuka is voltam, együtt jártunk bulizni, és hát igazából ő volt a legjobb fiúbarátom. Nyilván egy fiúbaráttal nem beszélsz meg annyi mindent, mint egy lánybaráttal, de szerintem létezik fiú és lány között barátság, ha mind a kettő tartja magát ahhoz, hogy tényleg barátként tekint a másikra, mert hogyha már az egyik egy picit elkezd vonzódni a másikhoz, vagy többet akar, akkor szerintem az a barátságnak a végét is jelentheti. Következő kérdés, én kíváncsi lennék, hogy néz ki a férjed, illetve ti együtt. Hát ez nagyon érdekes. Szerintem jól néz ki a férjem, aki amúgy nem a férjem, mindegy,
és nekem még a mai napig ő az ideálom. Én tudom, hogy nem számít a külső, de mégiscsak egy picit azért számít, mert legelőször akkor megyünk oda a másikhoz, amikor megtetszik nekünk külsőleg. Úgyhogy nekem nagyon tetszik a párom. Szerintem jól mutatunk együtt, kiegészítjük egymást, hogy így mondjam. Egyébként pedig az a Szenny oldal egyszer lehozott rólunk egy közös képet, nem tudom, hogy ott van-e még, igaz nem mai, legalább hát olyan majdnem 20 éves kép, úgyhogy ott megtalálod, ha még ott van. Szia! Hogy kezeled a stresszt, ami mondjuk azt a gyerekekért alakul ki? Gondolok itt olyanra, ha betegek, valami változás áll be az életükben, vagy esetlegesen nem fogadnak szót. Szerencsés vagyok, nem betegesek a gyerekek. Marci az elmúlt 5-6 év alatt az iskolából szerintem 2-szer hiányzott, Vivike pedig nagycsoportos kora óta nem volt beteg. Úgyhogy szerencsére ilyen szempontból jól állunk. Valami változás áll be az életükben? Az ő életükben nem történt még úgy nagyobb változás, tehát hál' Istennek nem vált el senki a környezetünkben, nem halt meg úgy senki, és nem költöztünk el, nem érte őket semmilyen atrocitás. Na és akkor még itt a végén volt ez, hogy ha nem fogadnak szót a gyerekek, ezt hogy kezelem. Nem vagyok egy durva anyuka, sőt, nem is gondolom, hogy bármilyen testi fenyítés vagy pofon, esetleg nem tudom mi segítene ezen, de a hangomat azt fel szoktam emelni, szóval ha már eljut egy olyan szintre a veszekedésük, amikor már idegesít, akkor rájuk kiabálok, de addig viszont csendben tűrök és hallgatok, ez lehet akár 10 perc is, amíg kiabálnak, aztán egyszerűen megunom, és elmegyek a helyszínről, akkor ők észreveszik magukat, és csendben maradnak, nálam ez eddig bevált. Tervezel újra heti rendszerességgel napi vlogokat? Nagyon hiányoznak. Hát nem, el kell, hogy keserítselek. Tehát az, hogy hetente rakjak fel egy napi vlogot, az egy nagyon személyes, illetve nagyon sok melóval jár. Úgyhogy a napi vlogok mostanában annyira nem a kedvenceim, lesznek majd, de szerintem ebben az évben nem volt túl sok. Viszont tervezek majd napi vlogot, csak az az igazság a napi vlogokkal, hogy nagyon személyesek, és már nem biztos, hogy meg akarok mutatni mindent. Még így is, hogy nincsenek benne a gyerekek, nagyon nehéz itthon, a saját közegemben olyan vlogokat készíteni, amik lekötik az embert, és tudom, hogy valakinek pont ezt tetszik, az egyszerűségem, hogy az egyszerű kis unalmas életemet megmutatom, mert hogy ettől vagyok hétköznapi, és nem mondjuk levlogolok egy amerikai utazást. Úgyhogy igen, mostanában csak akkor készítek vlogot, hogyha elmegyek itthonról, akár elmegyünk mondjuk nyaralni, vagy nem tudom, elmentünk Budapestre, mert akkor láttam értelmét egy napi vlognak, viszont tudom, hogy valakinek pont ezt tetszik, hogy egy ilyen napi rutinos vlogot készítek, szóval még nincs kizárva, valószínű lesz is, folyamatban vannak a kameraállványok, mert most még ez is egy hátulütője volt ennek a dolognak, hogy kameraállvány nélkül nem nagyon tudok napi vlogot felvenni. Szia Szilu! Forró levegős sütőt nálad láttam először a videóban, és én is ugyanezt a márkát vettem, mivel ajánlottad, egy bajom van vele, hogy nincs magyar leírása, és még nem nagyon tudom kezelni, például azt se, hogyan melegít elő, ha esetleg tudnál segíteni benne, megköszönném. Hát ebben sajnos nem tudok segíteni, mert ugye az Airfryernek maga a kijelzőjén is angolul van írva minden, illetve az applikációjában is. Hát ezt azt tudod megcsinálni, hogy lefordítod, és egy kis papírra esetleg kiírod magadnak, vagy esetleg a kép alapján úgy látom, hogy nagymama vagy, ha nem, akkor bocsánat, de az unokákat esetleg meg lehet kérni, hogy segítsenek. De tényleg nagyon egyszerű a használata, csak ugye rá kell jönni. Úgyhogy sajnos ebben igazából nem tudok így segíteni, mert angol nyelvű, és azt pedig úgymond meg kell jegyezni azt a pár szót, aztán szerintem menni fog, mint a karikacsapás. Következő kérdés. Tudod fejből hány csatorna tagod van jelenleg? Nem tervezed a nevüket kiírni a videók végére? Köszönetképpen. Nekünk is ösztönzés lenne, hogy tagok legyünk, és ott láthassuk a neveinket. Valaki erre odaírta, hogy szerintem ez személyiségi jogokat sért, és a kérdező visszaírta, hogy nagyon sok más youtuber kiírja a videó végére a támogatói nevét.
111 csatorna tagom volt legutóbb, de mindjárt megnézem most, mert ez naponta változik, ugyanis van olyan, hogy valaki csatornatag, lemondja, később visszatér, közben helyette másik, tehát ez ilyen mozog, igen, 111 van, igazából ahogy megkezdtem ezt a csatornatagságot, egyre csak nőtt, voltak 117 volt eddig a maximum, valaki leiratkozott, valaki feliratkozik, de nagyjából ez a 110-120 fő havonta, ez meg szokott lenni. Ez, hogy ösztönzés lenne, hogy tag legyél, okés, de például aki már tag, ő abszolút nem ért ilyen kéréssel, hogy írjam ki, és azt gondolom, hogy amíg a tagok nem szólnak ezzel kapcsolatban, én ezt szerintem nem is szeretném kiírni. Aki akar csatlakozni és csatlakozik, az úgyis látja, hogy milyen tagok vannak, és ezt minden videó után kiírni, ezt a 110 nevet, hát azért az elég hosszú lenne, főleg úgy, hogy ugye naponta változik, hogy ki csatlakozik és ki ment el, úgyhogy ez nem igazán opció nálam. Kedves Szilvi, szorgos követőd vagyok régóta, pontosan egy antipasztis Lidl-ös vásárlás óta. Az lenne a kérdésem, hogy mivel a gyerekek között nagyobb a korkülönbség, persze nem annyira, de hogy nem 1-2 év, hogy jönnek ki egymással, illetve hogy pároddal, ha gyereknevelési téren nem értetek egyet, hogy engedni vagy nem engedni dolgokat hogyan kezelitek. Olyan nehéz ez, nem tudom, csak nálunk van ez így, de ezekről olyan keveset hallani. Köszönöm, ha válaszolsz. Remélem nem túl személyesek. Ha annak érzed, megértem, ha nem válaszolsz. Abszolút nem volt túl személyes, úgyhogy természetesen fogok is rá válaszolni, hiszen ezek ilyen általános problémák, amik szerintem minden családban konfliktus szülnek. Nálunk is van olyan, hogy nem értünk egyet a párommal, főleg már a Marci ügyeivel kapcsolatban, hiszen ez mind a kettőnknek egy új dolog, hogy lassan elérjük ezt a tinédzserkor küszöbét, és bizony vannak olyan dolgok, amiket én másképp látok, és a párom is. A párom engedékenyebb lett, én viszont kötöm az ebet a karóhoz. Nálam van egy prioritási sorrend, hogy mi a legfontosabb, és aztán mi következik. Na hát ebben nem mindig értünk egyet. Hatalmas a korkülönbség nálunk, ezt már ilyenkor veszem észre igazából, mikor már az egyik gyerek ugye 12-t betöltötte, a másik meg a 6-ot. Ráadásul nem csak ugye a korkülönbséggel van nálunk úgymond eltérés, hanem a nemekben is, tehát totálisan más a két gyereknek az érdeklődése, a bioritmusa, és sorolhatnám még tovább. Úgyhogy igazából ők testvérek, de mégsem úgy nőnek föl, mint akik között 1-2 év van, tehát abszolút, de abszolút nem játszanak együtt. Talán legutoljára akkor játszottak együtt, mikor Marci 8 éves volt, Vivike pedig 2. Onnastól kezdve ugye teljesen más lett mind a 2 gyereknek az érdeklődési köre, és abszolút nem szoktak együtt játszani. Lehet, hogy ez később változni fog, nem tudom, de valószínűleg tartom, hogy nem, mert most csak ha belegondolok, hogy mondjuk Marci 18 éves lesz, Vivike 12, igazából Marci már egy felnőtt férfi lesz, nem hinném, hogy a kis hugával fog, nem tudom, filmet nézni, vagy bármi, úgyhogy ilyen szempontból együtt nőnek fel egymás mellett, de nem játszópajtások. Amúgy meg nyilván vannak konfliktusok, mint ahogy minden testvérnél. Marci azért már jobban átlátja a dolgokat, hogy mit illik és mit nem. Vivike, ő még tanul, figyel, illetve hát mind a 2 gyereknek van jó tulajdonsága, és van olyan, ami kevésbé szerethető tulajdonság, de hogy tanulnak egymástól, és nem csak jót, hanem akár rosszat is. Úgyhogy nem könnyű, de inkább nekem ez a 6 év korkülönbség, mint én nem tudtam volna bevállalni 1-2 év korkülönbséggel így ezt a testvéri dolgot. Nekem így egyszerűbb volt, és hiszem, hogy későbbiekben, ha már nem is nőnek fel úgy együtt, hogy játszanak, jó testvérek lesznek, amikor már felnőttek lesznek. Igen, és visszatérve, párommal azért nagyjából egy a rálátásunk a dolgokra, de szokott lenni köztünk emiatt egy kis nézeteltérés, amit meg szoktunk beszélni. Mindenki alátámasztja ezeket a dolgokat érvekkel, hogy ő miért gondolja ezt, hogy ez így jobb, vagy amúgy jobb, de igazából úgymond én vagyok a hangadó, én vagyok, aki
eldönti, hogy mi hogy legyen, úgyhogy általában ő engedni szokott, és az szokott megvalósulni, amit én szeretnék. Szia, nem bántad meg, hogy elkezdtél YouTube-on tartalmakat gyártani? Szia, nem. Életem legjobb döntése volt, csak azt bánom, hogy az első pár évben nem raktam föl intenzíven videókat, ugye nekem is volt normális munkahelyem, és hogyha ezt tudtam volna, hogy ez ennyire jó, és ennyire szuper, és ennyire örömömet lelem benne, akkor már hamarabb elkezdtem volna ezt a videózást úgymond aktívabban gyártani a videókat, meg többet posztolni, de hiszem, hogy még nem volt túl késő ehhez a körhöz csatlakozni, és életem legjobb döntése volt, ami egy teljesen véletlen folytán jött ez a döntés. Nem alapoztam erre azt, hogy ebből akár megéljek, vagy bármi, tényleg egy hobbinak indult, és igazából, hogyha a húgom akkor nem hívja fel rám a figyelmet, hogy léteznek ilyen YouTube-os videók, akkor lehet, hogy én soha nem is tudom meg, úgyhogy innen is köszönöm neki, mert ő adta azt az ötletet nekem annak idején. Következő kérdés. Mikor volt az első párkapcsolatod? Hogy jöttetek össze a pároddal? Nagyon szeretem a videóid. Köszönöm szépen. Hát az első párkapcsolatom az 15 évesen volt. 16 hónapig jártam egy fiúval. Nagyon-nagyon szerelmesek voltunk egymásba, és hát ő volt nekem az első komoly párkapcsolatom. Természetesen voltak előtte is fiúk, vagy akikkel nem tudom, így ismerkedtem, de ő volt az első párkapcsolatom. Most ez a kérdés, hogy jöttetek össze a pároddal, most nem tudom, hogy erre a fiúra gondolsz, vagy a mostani páromra. Azzal a fiúval egyébként az utcán ismerkedtem meg, a mostani párommal pedig egy diszkóban ismerkedtünk meg, egy olyan bulin, ahol szingli buli volt, ami azt jelenti, hogy azon a nap kifejezetten ismerkedős est volt. Amikor bementél a diszkóba, akkor kérhettél egy piros szalagot, ami azt jelenti, hogy foglalt vagy, illetve egy zöld szalagot, ami azt jelenti, hogy ismerkedni jöttél. Én rajtam zöld szalag volt, mert azelőtt egy héttel ért véget az előző kapcsolatom, és ő rajta is egy zöld szalag volt, és innestől kezdve bátor voltam, és oda mertem hozzá menni, mert hogy én mentem oda hozzá, beszélgettünk, és másnap ismét találkoztunk, beültünk, már nem is tudom hova, az egyik belvárosi ilyen helyre kólázni, és sokat beszélgettünk, és igazából így alakult a mi kis kezdeti ismerkedésünk. Szia Szilu, köszönjük a sok videót, nagyon szeretem őket, köszönöm szépen, és a sok időt, munkát, amit értünk teszel. Az én kérdésem lehet korai, de így szól. Karácsonykor mentek valahova pihenni, vagy itthon lesztek családi körben? A gyerekeknek, illetve a párodnak mit szeretnél venni ajándékba? Bevallom, én már ezen agyalok. Minden jót és jó egészséget kívánok mindenkinek. Köszönöm szépen. Hát igen, elég korai a kérdés, mert ugye karácsonykor általában úgy szokott lenni, hogy szenteste 4-esben szoktunk lenni, és karácsony első napján anyukámék, karácsony második napján anyósomék, de van mikor felcserélődik, de a szenteste az 4-en szokott lenni, volt már, hogy anyukámék itt voltak, sőt olyan is volt már, hogy a szenteste is elmaradt, mert hogy covidosak voltunk, szóval ezért előre nem is nagyon tervezek, de én jobban szeretem a csendes szentestéket, amikor csak 4-en vagyunk, meghitten, van egy kis ajándékozás és ennyi, és sajnos sokszor elkövetem azt a hibát, hogy hegyre halomra veszem a játékokat, az ajándékokat, de idén úgy döntöttünk párommal, hogy nem fogjuk túlzásba vinni, mindenük megvan a gyerekeknek, és nálunk nem csak akkor kapnak ajándékot, amikor karácsony van, hanem évközben is, nem kell névnap vagy szülinap legyen hozzá, tehát ha úgy van, akkor szoktunk venni nekik ezt-azt, hogyha bármire van igényük, vagy csak úgy. Viszont most úgy döntöttünk, hogy karácsonykor nyilván amit szeretnének, azt megkapják, bizonyos keretek belül, de nem lesz az, hogy 100 féle ajándék, meg 100 olyan kacat, amire nincs szükségük, úgyhogy Vivike ő természetesen már eldöntötte, hogy mit szeretne.
az pedig nem más, mint egy terhes Barbie. Úgyhogy ha ő ezt szeretné, akkor valószínűleg meg is fogjuk neki venni. Marcinál már másabb, ő inkább pénzt gyűjt, mert a pénzből szokott venni magának olyan dolgokat, amiket éppen megkedvel. Most csak mondok, itt vett magának a múltkor egy elektromos rollert, vagy a számítógépét szokta fejleszteni, és hát tudjuk, hogy ez nem 2 forint, úgyhogy igazából pénzt azért nem szeretnénk adni, mert amúgy is szokott kapni, nehéz ezt kitalálni, majd még meglátjuk, mindig közösen beszélem meg a párommal, hogy mi legyen. És a páromnak nem szoktam venni ajándékot, mi évek óta nem veszünk egymásnak, mert mi úgy vagyunk vele, hogy évközben is megvesszük a másiknak, hogyha kell, de inkább azt a pénzt akkor összegyűjtjük, vagy mondjuk a gyerekekre költjük. Igazából pont ezt mondtam nekem múltkor, hogy amit én akarok, azt én úgyis megveszem magamnak, tehát nincsenek nagy vágyaim, és igazából emiatt itt nem is nagyon szoktunk venni egymásnak. Következő kérdés. Így, hogy főállású youtuber vagy, nem tervezel-e vlogmax videókat? Örülnék a mindennapi tartalomnak, vissza fogsz-e térni Instagramra, van-e valamilyen új típusú videó ötleted, mik az 5 éves terveid, milyen területen szeretnéd majd magad fejleszteni, van-e tervben bármilyen tanulmány, akár kommunikáció vagy marketing területén, ami a YouTube-nál is jól jöhet, milyen a kapcsolatod a testvéreddel, mi az, amire azt mondod, hogy a kedvenc elfoglaltságod, hobbid a YouTube mellett, mi számodra az álommunka, meddig tervezel videózni, 10-20 év múlva is látod magad ebben? Na jó, akkor ezzel fogjuk zárni ezt a videót, mert ez egy nagyobb kérdéskör lett, de nagyon jó kis kérdések is tetszik. Szóval nem tervezek-e vlogmax videókat? Bocsánat, rá kell keresnem, hogy mi az a vlogmax, mert a vlogmax azt tudom, hogy mi, de a vlogmax az valahogy nekem kimaradt. Szerintem ez vlogmax lesz, valószínűleg tartom. Magyarul, hogy minden nap decemberben, amíg eljön a karácsony, videózni fogok. Volt már ilyen vlogmax videó a csatornán, illetve, hogy minden nap legyen tartalom, de nem tervezek ilyen videókat, mert nem tudok 23 napig a karácsonyról beszélni és készülődni rá, de még ha nem is a karácsonyról lenne szó, tehát, hogy 23 napig felvenni a kis unalmas életemet, szóval abszolút nem tervezek. Visszatérek-e Instagramra? 3 éve jöttem le, azt hiszem, és abszolút nem hiányzik, úgyhogy nem fogok visszatérni. Van-e valamilyen új típusú videó ötleted? Abszolút nincsen most semmilyen videó ötletem, főleg nem új típusú. Én most maradok a hagyományos videóknál, a fővonulat ugyan miket ettem, vannak haul videók, illetve amit az adott szezon igényel, legyen egy glamour napi haul, legyen egy, nem tudom, őszi süteményes recept, vagy kajás videó, bevásárlós videó, szóval most ezeket vonultatom tovább a csatornámon. De persze nem zárkózok el új videóötletektől sem, de most ez egyenlőre ilyeneken nem agyalok. Mik az 5 éves terveid? Az 5 éves terveim? Természetesen a YouTube videóim készítése és folytatása, úgyhogy ez abszolút benne van ebben az 5 éves tervben. Mondhatnák itt még olyan dolgokat, ami nem a YouTube-bal kapcsolatos, például jó lenne beszigetelni a házunkat, jó lenne a hálószobát felújítani, jó lenne lecserélni a kocsimat, jó lenne elmenni Rómába, szóval ilyen kis terveim azért vannak. Milyen területen szeretnéd magad fejleszteni? Hát természetesen minden területen, és mindig kell fejleszteni magunkat. Most itt mint videós szempontjából én azt gondolom, hogy a technológiával kell fejlődnöm mindig. Tehát amikor jön egy újítás, és amikor már úgy érzem, hogy ez kevés, amit tudok nyújtani, akkor mondjuk ilyen egy telefon vagy készülékcsere, de például lehetne egy ilyen, hogy egy új vágóprogramot kipróbálni, és abban fejleszteni magamat. Igen, tehát inkább én, amikor a videózok, nekem az a fontos, hogy a videók vágásával egyre többet és többet tudjak nyújtani, jobb minőséget a nézőknek, úgyhogy mindenképpen szeretnék a videóvágással továbbra is úgy foglalkozni, hogy jó legyen, illetve hát nyilván vannak területek, amik fejlesztésre szorulnak nálam. Ezt ugye sokat megkapom, hogy a kommunikációm nem olyan jó, pedig én nagyon jól kommunikáltam régen,
én valószínű annak tartom ezt, hogy a 4 fal között élem az életem, és nem hallok emberi szavakat, ezáltal a nyelvi beszédem is kicsit, hogy is mondjam nektek, alább maradt, visszamaradt, nincsenek új szavaim, úgyhogy ezt igazából azzal kompenzálom, hogy sok filmet nézek, és elkezdtem olvasni hébe-hóba, úgyhogy hiszem, hogy ez egy olyan dolog, amin egy kicsit át tudok lendülni, és újra jól fogok kommunikálni, mert egyébként amúgy be nem áll a szám, csak néha ugye az van, hogy nem találom a gondolatokat, nem tudom, mit akarok mondani, sok az meg a és igen, szóval ebbe is szeretnék még fejlődni. Van-e tervben bármilyen tanulmány, akár kommunikáció vagy marketing területen, ami a YouTube-nál is jól jöhet? Ezt abszolút nem tervezek, semmilyen tanulási dolgot, mármint hogy beülni egy iskolapadba, vagy akár online, mert azt gondolom, hogy enélkül is megy ez a csatorna, és nem biztos, hogy több előnyem származna belőle. Milyen a kapcsolatod a testvéreddel? Jó a kapcsolatunk a tesómmal, messze van tőlem, Győrben, minden nap beszélünk, úgyhogy igazából nincs rossz kapcsolatom vele, de nyilván így, hogy nem találkozunk minden nap, nem annyira személyes, mint hogyha mondjuk itt lakna a másik városban. Mi az, amire azt mondod, hogy a kedvenc elfoglaltságod, hobbid a YouTube mellett? Hát igen, a YouTube a kedvenc elfoglaltságom, de egyébként mindennapos dolog nálam a zenehallgatás. Éjjel-nappal megy a zene, tök mindegy, hogy mit csinálok, hogy főzök, pakolok, egész nap zenét hallgatok, amellett pedig szoktam ugye itthon is táncolok, mármint csak így hobbiból, nagyon szeretek táncolni, szóval a zene és a tánc nélkül úgy igazán nem is tudnám elképzelni az életemet, és nagyon szeretek úgymond piperészkedni, hogy így mondjam, csak fogom magam, és ha van egy olyan órám, amikor éppen nincs semmi dolgom, akkor csak leülök a tükör elé, és elkezdem magamat úgymond felturbózni, tehát nagyon szeretek ilyenekkel foglalkozni, hogy kenegetem az arcomat, szemöldököt szedek, egy kicsit így rendbe vágom magamat, amikor az az 1 óra csak rólam szól, amikor megcsinálom a hajamat, szépen kisminkelem magam, szóval ez is úgymond egy ilyen kis kikapcsolódás nekem, és hát filmezni nagyon szeretek, mostanában abszolút nincs rá időm, de nagyon szeretek filmeket nézni, és nagyjából ennyi. Szoktam én is más videósokat nézni, de az nagyon ritka mostanában, úgyhogy ezek a dolgok, amik úgy igazán kikapcsolnak, ja, meg a pizzasütés, amit nyilván nem tudok minden nap csinálni, de 2 hetente egyszer sort kerítek rá, mert az is valahogy úgy tökre kikapcsol. Mi számodra az álommunka? Na most nagyon sok embernek lehet egy álommunka olyan, ahol baromi jól keres, lehet egy olyan, ahol sokat utazik. Nekem az a munka, az álommunka, ahol én oszthatom be az időmet, és szeretem, amit csinálok, és nekem ez a YouTube. Tehát én több helyen dolgoztam már, mindegyiknek volt előnye és hátránya, de hogy még egy olyan hely, mint ez, amit én most csinálok, még egy olyan nem lesz az életemben, mert imádom, és nem is tekintek rá munkaként, tehát én nem azt érzem, hogy mint mondjuk régebben, hogy na, holnap menni kell dolgozni, megint lesz sok hülye, meg ezt kell csinálni, azt kell csinálni, hanem várom a hétfőket, várom azt, hogy videózzak, hogy videót vágjak, minden lépését szeretem ennek a dolognak, az, hogy saját magam ura vagyok, hogy akkor videózok, azt csinálok, amikor és amit én akarok, ez akkora szabadságot ad nekem, hogy igazából ez eltörpül amellett, hogy mennyit keresek vele. Természetesen nem panaszkodom, tehát a YouTube jól fizet, szerintem legalábbis. Nem fogok hazudni nektek, hogy nekem nem érné meg elmenni dolgozni, mert se anyagilag nem érné meg, sem időben. Tehát az, hogy megtehetem azt, hogy a gyerekeimet bármikor hozom-viszem, ha kell, bármikor ott vagyok egy ovis, vagy most már iskolás nyílt napon, bármikor, ha csörögne a telefon, akkor tudok rohanni, ha betegek, nincsen szükségem másnak a segítségére, így 2 gyerek mellett ez nagyon-nagyon szuper dolog, és nem mellesleg arról, hogy amit eddig munka után csináltam meg, a bevásárlás, a takarítás, most simán belefér a napi rutinomba,
és úgy, hogy igazából meg se érzem, mert szeretem csinálni. Egy hátránya van ennek a munkának, ez egy magányos munka, de mivel én alapból egy ilyen kis magányos lélek vagyok, így én nagyon-nagyon szeretek így egyedül dolgozni, úgyhogy nekem ez se hátrány igazából. Szóval ez az álommunkám, mert ebben a youtubozásban mindent megtaláltam, amire vágytam az egész életemben. Kreatív, magamura vagyok, azt csinálom, amit szeretek, és ennél szerintem nem is kell több. És az utolsó kérdés ebben az etapban, meddig tervezel videózni, 10-20 év múlva is látod magad ebben? Na most akkor vagyok 37, 38 leszek, 20 év múlva még 58 vagyok, szóval még nem leszek nyugdíjas, úgyhogy legalább 25 évig szeretném ezt csinálni, én nem viccelek. Nem hinném, hogy történne bármi olyan az életbe, ami miatt ezt abba hagynám. Tehát én most azt mondom nektek, hogy amíg nyugdíjas nem leszek, én ebből szeretnék élni, én ezt szeretném csinálni, mert ettől jobbat nem akarok és nem is fogok találni, úgyhogy igen, 10-20 év múlva is szeretném ezt csinálni, nem tudom, hogy lesz-e rá kereslet, nem tudom, hogy fognak-e nézni, én most úgy állok hozzá, hogy igen, úgyhogy ezzel zárom ezt a mai részt, és tartsatok velem a következő kérdezfelelekben, ahol a megmaradt kérdésekre fogok válaszolni. Találkozunk egy pár nap múlva. Ha tetszett a videó, dobjatok egy lájkot, és ha nem tettétek, még iratkozzatok fel a csatornámra. Legyen szép napotok, sziasztok!